A magyar történelem és a Hunyadi mondakör egyik meghatározó hadseregének számított a Fekete Sereg, ami Hunyadi Mátyás, vagyis első Mátyás magyar király zsoldos seregeként nem véletlen, hogy az utókor számára ma is ismeretes, meghatározó hadtörténeti tényező. Ugyanakkor számos érdekesség köthető a sereg tagjaihoz, amik mellett nem mehetünk el. Ebben a videóban most ezekről lesz szó. A divat. A nyugat-római birodalom bukása óta Európában hosszú ideig nem volt egyetlen egységes nagy hadsereg sem, ami egy uralkodó keze alatt tevékenykedett volna. A hűbériség komoly függőségi helyzeteket alakított ki, azonban egy király saját hadsereggel nem rendelkezett. Csupán a hűbéreseit utasíthatta hűségre és kérhette közbenjárásukat egy-egy csatához, akik pedig mind a király hűbéreseinek a hűbéresei voltak. A 14. században alakult át annyiban a helyzet, hogy megjelentek az első zsoldos csapatok, amelyek közvetlenül az uralkodónak engedelmeskedtek. A zsoldos katonák ugyanis nem birtokot kaptak a hűségükért cserébe, hanem zsoldot, fizetést. Egy zsoldos seregnek ugyanakkor megvolt a maga hátránya is. Ha nem tudták kifizetni a sereg zsoldját, a katonák fellázadhattak nem csak a megrendelő ellen, hanem komoly veszélyt is jelenthetett a lakosságra. Ezért a legtöbb uralkodó külön adót vezetett be annak érdekében, hogy egy ilyen sereget garantáltan fenn lehessen tartani különösebb akadály nélkül. Hunyadi Mátyás erre a 14. századi olasz mintára hozta létre a saját zsoldos hadseregét, és igyekezte fenntartani azt a rendkívüli hadiadó bevezetésével. A származás. Minden hadsereg esetében meghatározó volt, hogy mégis a katonák honnan származtak. Egy zsoldos sereg esetében sokkal fontosabb szempont volt, hogy mennyire gyakorlott harcos a katona. A legtapasztaltabbak a fekete seregben csehek, valamint lengyelek voltak, akik a huszita háborúk idején tettek szert harci tapasztalataikra. Később csatlakoztak hozzájuk magyarok, valamint németek, de még svájciak is, akik kiváló gyalogos katonái voltak Európának, habár a későbbiekben zömében magyarok, erdélyiek és csehek alkották azt, és a huszita védekező harcmodort részesítették előnyben. A lobogó. Sok esetben láthatjuk tankönyvekben, ismeretterjesztő alkotásokban a fekete sereg zászlaját, ami egy fecskefarkú zászló vörös alapon, és minden mintázat rajta fekete. Ez a lobogó a korvinák közt fellelt Philostratus krónika egyik oldalán került elő, ami Hunyadi Mátyás fiának, Korvin Jánosnak a bevonulását ábrázolja Bécsbe. A csíkok és az ágaskodó oroszlánok a zászlón eredetileg ezüst színűek voltak, csak a krónika lapján az ezüst szulfidálódott és így elfeketedett. A fekete sereg eredeti zászlaján egyedül a Hunyadi ház címerállata, a holló volt fekete. A felismerhetőség. A fekete sereget első Mátyás uralkodása alatt soha nem nevezték fekete seregnek, csak halála után vált így ismertté a zsoldos sereg. Ennek a névnek az eredetére többféle magyarázat is van. Állítólag a magyar király temetésekor a sereg tagjai mind fekete szalagot viseltek, egy másik lehetséges elmélet szerint a páncéljuk sötétebb volt a kortársakénál, már-már fekete színű. Egy másik sokkal lehetségesebb magyarázat van viszont arra, hogy miért nevezték Mátyás király seregét a halála után fekete seregnek. A hadsereg utolsó parancsnoka, egy cseh zsoldos vezér, Fekete Haugwitz volt, akiről kaphatták a katonák a nevüket. Kirobbanó fejlődés. A fekete sereg Mátyás király idején Európa egyik legfejlettebb tüzérségével rendelkezett. A magyar király az itáliai tűzfegyvereit, ágyúit kizárólag csak várostromokra, városok bevételére használta, a lőport külön Eperjesről hozatta a királyi puskapormalomból. A hajósok.
A fekete sereg nem csupán szárazföldön tudott komoly feladatokat ellátni. Hunyadi Mátyás idején a magyar királynak saját flottillája volt a Duna mentén arra az esetre, ha a folyó mentén érné támadás a magyar királyságot. Ezt a sajkás vidéki flottillát 50 ágyús naszádhajó alkotta, aminek a legénysége szerb zsoldosokból állt. Ez a dunai flottilla bizonyított már 1456-ban, a nándorfehérvári diadalnál is, amikor Hunyadi János vezetésével visszaverték a török támadást. A hajósok megbízhatósága Mátyást végigkísérte egész uralkodása alatt. Fegyelemhiány. Első Mátyás magyar király a fekete sereg katonáinak szemében rendkívül népszerű vezetőnek számított. Egyetlen egy dolog volt, ami alapvetően meg tudta ingatni az uralkodó iránti hűséget, ha késett a zsold. Ilyenkor gyakorivá vált az önkényes viselkedés, a rablás és a fosztogatás a zsoldosok körében, akik nem hezitáltak feldúlni magyar településeket annak érdekében, hogy ne kopjon fel az álluk. A zsoldfizetés elmaradása miatt néhány esetben zsoldos vezérek is lázadtak Mátyás ellen egészen addig, míg ki nem fizették a katonákat. Ilyen volt František Hag, aki a kifizetését követően rögtön tudta, hol a helye. De előfordult olyan is, hogy Bécs ostromakor 300 lovas katona átállt a seregből a Habsburgokhoz. A sereg pusztítója. A fekete seregben számos kiváló katona és hadvezér szolgált. Köztük az a Kinizsi Pál, akinek történetét számos magyar monda őrzi. Ezekben a történetekben Kinizsit egy rendkívül hűséges és átlagon felüli erővel rendelkező magyar emberként ábrázolják. Nos, első Mátyáshoz valóban rendkívül hűséges volt, és rengeteg csatában aratott fényes győzelmet. Hűsége olyannyira erős volt a királyhoz, hogy különösebb ellenvetés nélkül a legkegyetlenebb parancsot is végrehajtotta hezitálás nélkül. Ilyen volt az, amikor teljes titokban azt a megbízást kapta a cseh királyság elleni harcok során, hogy tűzzel, vassal írtsa a cseh falvakat. Mátyás halála után Kinizsi fellázadt Korvin János ellen, és második Ulászló oldalára állva a Korvin János oldalán harcoló, de csak is a magyar bárókhoz hűséges fekete sereget ő maga győzte le katonáival. Ulászló a fekete sereg másik részét beolvasztotta a saját hadseregébe, egy részüket a déli határ védelmére küldte, de ott ők nem kaptak zsoldot, ezért fellázadtak ellene. Kinizsi Pál saját maga vezette ellenük a hadsereget, ami szétverte a fekete sereg maradékát. A túlélők egy része átpártolt a törökökhöz, és kísérletet tettek Nándorfehérvár török kézre juttatására, azonban amikor ez kiderült, Kinizsi ezt is megtorolta rajtuk. A sereg 1494-ben oszlott fel végül. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületein keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!